Tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt a felkérést kaptam, hogy fejtsem ki a gondolataimat a Szent Koronáról, illetve a Szent Korona jogrendszerről. Hát megpróbálom ezt egy relatíve rövid időben összefoglalni, hogy miért fontos nekem, mert meggyőződésem, hogy miért fontos a magyar nemzetnek a visszatérés a Szent Korona jogrendszerhez. Gondolom azért sokan figyelik azért a politikai alakulásokat a világban, és gondolom sokan látták azt, hogy mi zajlott Amerikában. Az amerikai elnökválasztás, ez volt a megcsúfolása a demokráciának. Én ugye most már 66 éves vagyok, és elég régóta foglalkozom a politikai eseményekkel, és meg kell, hogy mondjam, hogy azt tapasztaltam, hogy a II. Világháború óta egyetlen egy szavazás Magyarországon nem volt becsületes. Mindig tele volt csalásokkal, sikasztásokkal, lopásokkal, lefüzetésekkel, szóval lehet látni, hogy soha nem volt lehetősége a népnek, hogy kinyilatkoztassa az akaratát, illetve hogy az akaratát érvényre tudja juttatni. Ennél fogva bennem nagyon megkérdőjeleződik ez, hogy ez a úgynevezett demokrácia, amit most demokráciának nevezünk, hogy mennyire képviseli a nép akaratnak az érvényesülését. Ugye már évek óta foglalkozom a Szent Korona kérdéskörével, és be kellett, hogy lássam, hogy ennél nincs igazságosabb társadalmi berendezkedés, mint amit a Szent Korona képvisel. Itt nagyon kérek mindenkit, hogy ne egy középkori feudális berendezkedésre gondoljanak, mert nincs köze hozzá. Olyan szinten garantálja, hogy a nemzetnek a legjobbjai kerüljenek politikai döntéshozatalba, hogy nincs más berendezkedés, amit ez garantálni, illetve lehetőséget annak a nemzetnek, hogy napi szinten érvényesítse az akaratát ezen a társadalmi berendezkedésen belül. Menjünk kicsit a részletekbe. Ugye Magyarországnak van egy gyönyörű szép országháza. Ez az országház már úgy volt fölépítve, hogy garantálja a hétköznapi politika, a Szent Korona jogrendszernek az érvényesülését. Ugye van benne egy alsóház, és van benne egy felsőház. Nyilván ezt a Szent Korona jogrendszert applikálni kell, illetve hozzá kell alkalmaztatni a 21. századnak a kihívásaihoz, illetve a mostani politikai világhoz. Tehát nem vehetünk át maradéktalanul mondjuk egy 15. századi jogrendszert, vagy egy politikai rendszert úgy a mai napban, hogy az a ne legyen változtatás. De ezen próbáltam egy picit saját, vagy inkább önhatalmulag bizonyos változtatásokat csinálni. Önökre fogom bízni azt, hogy ez most mennyire jó a magyar nemzetre, vagy mennyire nem. Na minden esetre az alsó házba lennének képviselve a politikai pártok. Óriási különbség van abban, hogy vannak most képviselve, és hogy lennének a Szent Korona alatt. Ugye? Minden eszmének megvan az a legitimizációja, hogy képviseltesse magát a nemzet előtt, tehát ezt képviselik a politikai pártok az országházban, de ezeknek a politikai pártoknak nincs döntési joguk. Nekik csak javaslati jogkörük van, és egy másik nagyon nagy különbség, ezeknek a politikai pártoknak nincs állami finanszírozása. Tessék belegondolni, hogy az a tisztelt néző, aki a kamera másik oldalán nézi ezt a műsort, milyen joga lenne az államnak az ő adófizetésé vagy adópénzéből fizetni egy politikai pártot, amivel abszolút nem tud egyetérteni. Tehát én szerintem, hogyha van egy eszme, ami megfog sok embert, már olyan értelemben, hogy az eszme rendszere szimpatikussá válik az emberek számára, akkor nyilvánvaló, hogy ilyen párt meg tud izmosodni. Ha kellően meg van izmosodva, akkor van neki létjogosultsága az alsóházban, és képviselni azt az eszmerendszert, amit az a közösség éppen kigondolt. Na most ugye ez a 5%-os küszöb, ez is egy vitatandó dolog, de hát nyilván valahol meg kell szabni azt a küszöböt, mert százával nem léphetnek be a pártok az országházba, hát nyilván egy küszöb meg van szabva, és most azok a pártok, akik bekerültek az alsó házba, azoknak a javaslati jogkörrel tudnak élni az államvezetésben. E fölött van a felsőház, ami fogadja ezeket a javaslatokat, és amennyiben a javaslatokkal
pozitívan áll hozzá, az azt jelenti, hogy látja, hogy ezek a javaslatokat érdemes beépíteni a államvezetésbe vagy a jogalkotásba, akkor elfogadja őket, illetve megtárgyalja őket. A felsőházban van képviselve a teljes nemzet. Méghozzá nem egy, hanem nagyon sok szempontnak kell megfelelni ennek a bentlétnek. Ugye, hogyha felsoroljuk most, hogy kiknek kéne ott lenni a felsőházban, hát elsősorban abból indulok ki, hogy a magyar nemzet, még hogyha ez már azért nagyon meg van törve, de azért döntő részében a magyar nemzet az egy keresztény nemzet, istenhívő keresztény nemzet. Szóval, hogyha én ezt a részletét veszem a társadalomnak, akik hisznek Istenben, nyilvánvalóan, hogy kell lenni a felsőházba egy olyan képviseletnek, akik ezeket az embereket képviselik. Nekem kicsit bajom van a mostani egyházakkal, olyan értelemben, hogy ugye zömmel keresztény egyházak vannak Magyarországon, de ebből is mennyi van? Ugye katolikus, evangélikus, protestáns, unitárius, rengeteg van, és ez mire jó? Ez többé-kevésbé csak arra jó, hogy a nemzet ne legyen egységes. Gondoljanak csak arra, hogy a 18.-19. században még micsoda probléma volt az, hogy egy katolikus családból egy férfi egy evangélikus családból akart egy nőt feleségül venni. Itten vére menő viták mentek ezzel kapcsolatban. Én szerintem ez egy művi megosztása a nemzetünknek. Ha mi hiszünk az Istenbe, akkor nekem meggyőződésem az, hogy nem egy valláson keresztül kéne ezt alkalmaznunk, hanem meg kéne tanulnunk egy közvetlen kapcsolatot az Istenhez létrehozni. És én lehet, hogy ez egy naív elképzelés, én az kita szeretett vallásnak a híva vagyok, meggyőződésem, hogy Jézus is ez volt, ennél fogva ezt tartom mérvadónak. Egyik csoport. A másik csoport, aminek mindenképpen itt lenne a helye, a Magyar Tudományos Akadémia. Hisz a magyar nemzetnek, a legbölcsebb embereinek én szerintem itt kell, hogy legyen a helyük, hisz nem mindegy, hogy milyen intellektuális szinten döntik el a nemzetnek a sorsát. Ugye, de itt megint csak egy kitérő, hogyha a Széchenyi látná azt, hogy a Magyar Tudományos Akadémiában mit csináltak, akkor azt hiszem, hogy pörögne a sírjában. Én nagyon fontosnak tartanám, hogy a Magyar Tudományos Akadémiában magyar emberek legyenek. Pillanatnyilag nem ez a helyzet. Gondolom, nem kell ezt tovább ragozni, mindenki tudja, hogy kik ülnek a Magyar Tudományos Akadémiában. Nem is véletlenül hívják nem magyar és nem tudományos akadémiának. Gondoljanak csak például a Petőfi temetésével kapcsolatban, micsoda cirkus csinált a Magyar Tudományos Akadémia, vagy gondoljanak a finugorizmusra, mai napig is ezt sajkozzák, pedig genetikailag, meg minden szempontból bizonyított, hogy a magyarok a szkitáknak a mai leszármazottjai, de ők még mai napig is finkonferenciákat csinálnak meg. Szóval szinte nevetséges, ami ezen a területen történik. Nem beszélve arról, hogy az oktatásunk nem tanítja meg a magyar gyerekeket, a nemzeti identitásukat nem erősíti meg. Egy kicsavart, kifordított, elhazudott történelmet oktatnak mai nap is az iskoláinkban, aminek azért meg kell mondjam, még a mai egész a 21. századig az összes magyar kormánynak egy óriási nagy bűne, hogy ezzel semmi változtatást nem hozott. Na, szóval, Magyar Tudományos Akadémia magyar tudósokkal, az volt a második pont. Ugye itt kéne lenni a helye a kamaráknak, illetve a cégeknek. Ugye minden szakmának megvan a saját érdekképviselete, például az orvosoknak, a jogászoknak megvan a kamarájuk, különböző más szakmának megvan az a céheik, és ezeknek megvan egy demokratikusan megválasztott képviseletük, és ezeknek teljesen egyértelműen helye kell, hogy legyen a felsőházban, mert az államvezetésben nem történhet olyan döntés, amelyik bármilyen jellegű szakmát hátrányos helyzetbe hoz a politikumban. Ha most végignéznek a szakmáknak a palettájának, gondolkozzanak el, hogy melyik szakma nincs hátrányos helyzetben. Nézzék meg a nővéreket, nézzék meg a orvosokat, nézzék meg a tanárokat, a vasutasokat. Végig lehetne menni az egész magyar társadalomon. Azt lehet mondani, hogy a politikusok kivételével majdnem mindenki hátrányos helyzetben éli az életét Magyarországon. Szóval ezeknek így mindenképpen helye lenne. A következő nagyon fontos csoport, a legnagyobb civil szervezeteknek a helye a felsőházban.
Itt leginkább a Magyarok Világszövetségére gondolok, hisz a Magyarok Világszövetsége ez egy olyan civil szervezet, amelyik 56 országban képvisel a magyarságot. Nyilván, hogyha ez megfelelően működne, és meg lenne neki az anyagi forrása, hogy ezt a ő szervezetét kellőképpen és hatékonyan tudja működtetni, akkor mindenképpen helye lenne itten, hisz a magyar nemzet ez egy egységes egész. Nem tehetnek azok az emberek, akik a múlt században, vagy akár még 56-ban, vagy az első-második világháborúban elhatták a hazájukat, hisz ezeknek az embereknek a nagyon nagy része az életükért kellett elhagyni az országot, kb. Ha itt maradtak volna, több mint valószínűleg megölték volna őket. Úgyhogy ilyen sorsapások miatt lemondani a testvéreinkről nem szabad. Mi egy család vagyunk, és ennél fogva a magyar politikának mindig is a leszakított testvéreket, illetve a távolra került testvéreinket is bele kell vonni a hétköznapi politikába, hisz nincs olyan politikai döntés, ami ne sugározna ki rájuk is, hiába élnek akár Argentinában, akár Amerikában, akár Ausztráliában, mindig van egy oda-vissza hatás a külföld és a belföldi magyarok között. Szóval mindig, a mindennapi politikában nagyon is rájuk is kell gondolnunk. Azon kívül kellő képviselete kell lenni a Kárpát-medencében levő összes leszakított területnek a népképviseletének. Itt természetesen nem olyanokra gondolok, mint amik most vannak. Mert ugye, hogyha megnézem Felvidéket, vagy Délvidéket, vagy akár Erdélyt, ott a nagyon gyakran a magyarul beszélő szekuritársakat látok a magyar egyesületeknek a tetején. Hát nem, kérem szépen, ide olyan emberek valók, akik valóban a ott élő magyarságnak a valós képviselete kell, hogy legyen. Na most, a másik oldala a felsőháznak, az viszont egy nagyon széles terület, oda kerülnek be a direkt mandátummal megválasztott népképviselők, és ezen keresztül képes a magyar nemzet akár 24 órán belül is reagálni az akármilyen politikai eseményre. Ugye most úgy van kialakítva, hogy 4 évenként megválasztattak minket valakire, általában a uralkodó párt és egy másik szembelevő pártnak a kijelölt embereire, akik mindenféle plagáton ránk mosolyogva és mindenféle gyönyörűséget ígérgetve, amiből aztán az önből semmi sem valósul meg, na az emberek ezekből válogathatnak. Ennek semmi köze nincs a demokráciának. Demokrácia azt jelenti, hogy egy adott közösség a saját embereiből kiválaszt egy olyan embert, akiben megbízik, akiről tudja, hogy egy becsületes, tiszta ember és megfelelő erkölcsen rendelkezik. És még itt is beépít egy kontrollt, mert hogyha egy ilyen embert beválasztanak a felsőházba, akkor csak úgy mehet oda, vagy csak úgy vállalhatja el ezt a funkciót, hogyha aláírja az azonnali visszahívhatóságnak a klauzuláját. És ez a másik dolog, ami nagyon fontos, hogy ő nem tárgyalhatott akármiről, hanem csak arról, amire mandátumot kapott, szóval amire megbízást kapott a saját közösségétől. Hogyha egy közösség, mondjuk 10 000 ember, az még nem túl nagy ahhoz, hogy az emberek még ne ismernék egymást, és ne tudnák kiválasztani maguk közül a legjobban, az nem azt csinálja fönt a felsőházban, amire mandátumot kapott, akkor a közösség összeül, pláne akkor, hogyha az ilyen emberről kiderül, hogy lopott, csalt, vagy hazudott, vagy korrupcióba ment bele, ez a közösség összeül, és egy ilyen embert 24 órán belül visszahívja a funkciójából, és oda tesz egy másik megfelelő embert. Most tessék elgondolni, hogyha ez így működne a hétköznapi politikába, akkor ki merné megtenni azt, hogy hazudjon? Ki merné megtenni azt, hogy korrupcióba menjen bele? Hisz az egész nemzet előtt veszti el az arcát. Nem véletlen volt még ezt talán 100-150 évvel ezelőtt, hogy egy ilyen ember, akit ilyesmi miatt elkaptak, annak nem maradt más hátra, csak nyúlt a pisztolyához, és főbelőtte magát, hisz elvesztette az arcát a teljes nemzet előtt. Egy ilyen embertől mindenki elfordult. Na szóval, ilyen emberek kerülnek föl direkt mandátummal a felsőházban. Ennél fogva a nemzet azonnal tud reagálni a hétköznapi szinten a politikai eseményekre, szinte nagyobb ereje van, mint a idáig felsorolt más nemzetképviseletek, de mindesetre a politikai döntés, a jogalkotás itt történik a felsőházban. Mindahogy látják,
A felsőháznak megvan a kontrollja az alsóház fölött, de a felsőházon belül is megvan a kontroll a direkt mandátum keresztül a népnek a felsőház többi tagján. Na most még ez sem maradhat kontroll nélkül, e fölött volt valamikor régen, ugye hát a középkorban a király. Nyilvánvalóan ezzel a fogalommal nagyon sokan óckodnak, pedig hogyha megnézik a világon legfejlettebb országokat, azok mind királyságok, gondolom nem véletlenül van ez így, de nem kell ragaszkodnunk ehhez a elnevezéshez, lehet nyugodtan államfő is ennek a pozíciónak az elnevezése, de az államfő ennek van van vétójoga a felsőházzal szemben. Nyilván mindig az államfőnek kell elfogadni, ha valami jogi döntés történt a felsőházban, de az államfő nem dönthet egyedül. Megint csak egy kontroll, amiben van építve. Ugyanis az államfő körül, vagy valamikor régen a király körül volt egy koronatanács, ami a nemzetnek a bizonyítottan legjobbjaiból van összeállítva. Most gondoljanak el, hogyha Magyarországból összegyűjtenénk olyan 20 embert, akit a teljes nemzet tisztelettel övez, és ezek kerülnek a koronatanácsba, és ezek a közvetlen kontrollőrjei az államfőnek. Az államfő csak a koronatanácssal egybevéve vagy karoltve tud dönteni, illetve a vétó jogával élni. Az államfőnek különben három nagyon fontos feladata volt, biztosította a nemzetképviseletet külföldön, biztosította a nemzetképviseletet belföldön, és ő volt az egyik legszigorúbb kontrollőre a Szent Korona jogrendszernek. Tehát neki vigyázni kellett arra, hogy ez a Szent Korona ez úgy működjön a mindennapi politikában, mint a svájci óra. Na most, e fölött is volt természetesen egy kontroll, és ezek azok a kontrollok, amik egyszerűen más országban nincsenek beépítve a politikába. Mi itt ez a kontroll? Hát maga a Szent Korona őfelsége. Szent Korona őfelsége ez egy ugyan fizikai értelemben egy tárgy, de jogi értelemben ez egy jogi személy. Ugyanis ennek megvannak azok a jogi tulajdonsága, illetve vannak neki fundamentális alapkövei, amelyek a teljes nemzet előtt, sőt a külföld előtt is megkérdőjelezhetetlenek. Mik ezek? Hát egyrészt az, hogy minden, ami a Szent Korona területén van, az a Szent Korona tulajdona. A magyar világban nem létezett magántulajdon, csak birtok létezett. Hogyha valakinek volt egy erdősége, például kapott a nemzet szolgálataira, kapott a királytól, vagy most ugye az államfőtől kapta mondjuk egy erdőt, akinek, ennek az embernek kutya kötelessége ezt az erdőt olyan tökéletesen igazgatni, hogy az erdő legjobban szolgálja a Kárpát-medencében levő nemzetet. Vagy hogyha kap valaki egy termőföldöt, akkor ott nem csinálhat a termőföldből mást, hanem ebből ezt termőföldként kell folyamatosan használnia, és a lehető legjobb minőségű táplálékot vagy gazdálkodást biztosítson vele. Ő ebben az esetben birtok jogot kapott erre a területre. Amennyiben nem végzi a munkáját becsülettel, elkótyavétjéli a területnek a felhasználhatóságát, akkor a államnak joga volt ezt a területet tőle, ezt a birtoklási jogot tőle elvinni, és adni egy másik embernek, aki ezt aztán becsülettel fogja végezni. Egy következő fundamentális oszlopja a Szent Koronának az, hogy mindenkinek a Szent Korona területén ugyanolyan joga és ugyanolyan kötelezettsége volt. Ez egy nagyon fontos szabály, hisz ez biztosította valamikor a teljes Kárpát-medencében minden nemzetnek az egyenjogú jogot. Ne felejtsük el, hogyha nem működött volna a Szent Korona, hanem egy olyan társadalmi berendezkedésünk lett volna, mint mondjuk Franciaországban volt, ahol még a múlt században leköptek a franciák egy bretont, mert bretonul mert beszélni a saját hazájába, hát ilyen a Szent Korona területén nem létezett. Mert mindenkinek, akár szlovák volt, akár román volt, akár szerb volt, vagy horvát volt, mindenkinek pontosan ugyanolyan joga és kötelezettsége volt. Csak aki nem végezte, nem teljesítette az állammal szemben a kötelezettségeit, akkor ebben az esetben sérülhettek a jogai. Ezt lehet applikálni a mai világra, hogyha mondjuk van egy anya, aki nem neveli rendesen a gyerekét, és hagyja, hogy a gyereke mezítláb kimászkáljon télen akár egy disznó közé, ez egy durva megfogalmazás, akkor ennek az anya, mivel a gyerekével szemben nem teljesíti a Szent Korona alapelveknek az érvényesítését,
nem nevel a gyerekéből egy becsületes embert, akkor ez az anya veszti a Szent Koronának a jogait. A magyar államnak a Szent Korona alatt viszont kutya kötelesség egy ilyen gyereket ilyen pozícióból, ilyen helyzetből kiemelni, és akkor az anyától eltekintve egy becsületes embert nevelni egy ilyen gyerekből. Azonnal megszűnne Magyarországon az mindenféle ilyen lumper társaságnak az újra és újra megszületése. Egy következő fontos elem megint a Szent Korona jogrendszerben, hogy nem lehetett eltújlajdonítani a magyar tulajdont, az akár a föld mélyén volt, akár a föld felületén, akár a levegőben volt, ezeknek az értékeknek mindig kötelességük volt szolgálni azt a népet, ami a Szent Korona területén élt. Ennél fogva, hogy ez működne, nem lehetne az, hogy elviszi Izrael a magyar vizet, vagy hogy a franciák rámenjenek a magyar energiaiparra, vagy hogy a makói gázt a kanadaiak megvásárolják. Ezek az értékek addig, ameddig a magyar nemzetet nem elégítik ki teljes mértékben, nem lehetne hozzányúlni. Hozzányúlni egyébként se lehetne, de a fölösleget az viszont már megvan adva a lehetőség, hogy ezt értékesíti a nemzet külföldön, és annak az értékét viszont megint a magyar nemzetnek a javára bocsátja. Aztán van még egy nagyon fontos pont, ez latinul mondva úgy hívják, hogy jus resistendi. Ez az ellenállási jog, ami azt jelenti, hogy mindenkinek, akár fegyverben a kezében, joga és kötelezettsége ezt a Szent Koronai jogrendszert megvédeni. Szóval tetszenek látni, hogy itten olyan szinten vannak beépítve a társadalomnak, a politikájának a kialakításába a kontrollok, hogy teljesen elképzelhetetlen az, hogy valaki lopjon, valaki csaljon, valaki korumpáljon. Nem lehetséges ebbe a társadalmi berendezkedésbe. Mert a kontrollok ezt folyamatosan megakadályozzák. Illetve még egy nagyon fontos dolog, ez a társadalmi berendezkedés megadja a lehetőséget a nemzetnek a legjobbjainak, hogy olyan helyzetbe kerülhessenek, hogy a lehető legtöbbet tudjanak nyújtani a nemzet számára. És a kriminális elemek viszont teljes mértékben távol vannak tartva a politikumtól. Úgyhogy gondolom, hogy ebbe valaki belegondol, akkor el kell, hogy ismerje, hogy ennél igazságosabb társadalmi berendezkedés jelenleg még nincs. Volt, de azóta, mióta ezt megszüntették, pillanat nincs. És még egy dolgot szeretnék megemlíteni. Ez én szerintem egy elég fontos dolog. Én orvosként is vizsgáltam ezt a társadalmi berendezkedést, és rá kellett jönni a következőre. Minden élőlény a világon egy genetikai kód alapján rendezi meg a társadalmát. Gondoljanak csak a méhekre, létrehoznak egy méhkest, ott van egy királynő, megszüli a rengeteg munkást, és akárhova tenném ezt a királynőt, Ausztráliába, Amerikába, Afrikába, mindig egy méhkast fog felépíteni. Ugyanezt csinálják a hangyák, de teljesen mindegy, melyik állatvilágból melyik állatot venném elő, mindig egy genetikailag kódott társadalmat építenek föl. Akár az oroszlánt is, ha megnézem, ott mindig a nőstények azok, akik levadásszák a prédát, de a hím lesz az, aki először eszik. Miért van ez így? Mert neki kell lenni a legerősebbnek ahhoz, hogyha a csordát megtámadja valami idegen veszély, akkor a hím kellő erővel kell, hogy képviselje a családnak a megvédésében azt a társadalmi berendezkedést. Na most vajon, hogy van ez az embernél? Így van az embernél is? Hát kérem szépen, így van. Hogy lehet ezt bebizonyítani? Nagyon egyszerűen. Nem kell nagyon-nagyon mélybe mennünk a történelembe, vegyük az utolsó 2000 évünket, nem volt a történelmünkben egyetlen olyan berendezkedése sem, ami nem lett volna hierarchikusan felépítve. Mindig hierarchikus volt. Csak ám ugye a hierarchikus felépítésben be van építve egy veszély, az méghozzá az, hogy az, aki a hierarchia tetejére kerül, az despotává válik. Na most viszont egyetlen társadalmi berendezkedés a magyar Szent Korona rendszer, ami ennek a despotizmusnak a veszélyét elhárította a társadalmi berendezkedésből. Hogyha mi azt akarjuk elérni, hogy az államunk ne 40 évenként változtassa a társadalmi berendezkedését, hanem egy teljesen stabil struktúrát építsen föl, akkor figyelembe kell vennünk a genetikai kódunkat. A genetikai kódunk az diktálja nekünk a hierarchiát.
De viszont, hogyha előveszük a jó eszünket, és beépítjük azokat a kontrollokat, amiről előbb beszéltem a Szent Korona jogrendszerbe, nem lehetséges az, hogy egy despotikus uralkodó legyen az államvezetésnek a tetején. És így képes működni egy ország akár évezredeken keresztül is. Gondolja csak Egyiptomba, az is évezredeken keresztül működött. Hát én szerintem meg lehet próbálkozni újra egy olyan társadalmi berendezkedéssel, ami akár évezredekig is képes működni, és az emberek, akik ebbe a társadalmi berendezkedésbe élnek, boldogak. És nem csak boldogak, hanem gyarapodni tudnak, gazdagodni tudnak, és nincsenek folyamatosan lelopva. Úgyhogy körülbelül ez, amit, ahogy én látom a Szent Korona jogrendszernek a fontosságát,